Szép jó reggelt mindenkinek, gyönyörű szép pénteki napot kívánok mindenkinek. Folytassuk az Assassin's Creed Odyssey-t. 13. adás. Előző részek tartalmából a kerünei szarvast ugye megöltük, szerencsére és elértük a 18-as szintet. Most beszélnünk kell ugye Periklésszel. Azt a questet fogadtuk el. Jó, itt is fel kellene sok mindent térképezni, na nem probléma. Oh my god, még Vidás se öltük meg. Basszik. Van mit csinálni. Még mindig. Jó reggelt mindenkinek. Oké. Na vágjunk bele a lecsóba. Jó. Beszéljünk Periklész kapcsolattartójával. Mindenképp kommunikálni fogunk. Az érdekes, egy kis ugrás, és így ennyire leveszi amúgy a HP-t. Roppant érdekes, szép jó reggelt kívánok mindenkinek. Lassan odaérünk. Lassan, de biztosan. Maláka. Athéni pénzverde, 177 XP. Még a kígyókereskedőt is meg kell öljük. Most kapcsolok. Még azt is ugye meg kell öljük. Ó, de jó, hogy itt van pont a Kovács. Kicsit akkor felpumpáljuk itt a dolgokat. Ha jó, hogy itt van. Fejleszteni szeretnék, viszont... Ó, baszki, jó drága. 3251 drakma? Baszki! Hát ne hörítsenek már meg. Ez is 3000. Jézusom. Várjunk. Nem. És nézzük meg a hajót. Mivel le vagyunk maradva. Szép jó reggelt, Szebasztibi. Nézzük, fejlesztjük egy kicsit a hajót. Mivel le vagyunk maradva, mint a borravaló. Nézzük csak. Húha. Hajó életereje, ez viszont jó. Páncélzat 10%, 3 hadnagy toborozható. Ez viszont fasza lenne, ezt megcsináljuk, mivel akkor be tudunk rakni még egy hadnagyot. Amivel kapunk ugye értelemszerűen bónuszt. Hű, milyen drága minden. Vagy csak én vagyok csóró hozzá? Ájá, baják. Akkor ezt bepattintjuk. Oké, és a következőnél meg... Ja, jó, szuper. 10% evezős állóképesség, felfrissülési arány. Hát ez 5% nyílsebzés. És jó, menjen ez elsőnek, aztán majd rátérünk arra is. Szép sorjában. Na srácok, az a helyzet egyébként, hogy Streamlabs helyett át fogunk állni Twitch stúdióra. Szóval folyamatos tesztelések lesznek a mai napon. Jelenleg még beta, de viszont már most jobb, mint a Streamlabs. Az a vicc. Valamint lehet, hogy a YouTube vodok amúgy egyébként jobb minőségben lesznek, mivel nem kellett töltsem ugye a live-omat, és úgy fel kell tölteni. Én eddig úgy csináltam, mindig le kellett töltsem, viszont most már van exportálási lehetőség. Szóval remélem, hogy most már még szebb lesz amúgy egyébként a videók. Reménykedem benne. Na mondjad, mit tegyünk? Aha, meg kell egy kicsit vacilálni, gondolom. Ja, cseréljük ki. Cserépszavazás lesz. And he has his reasons, I'm sure. Bring me the bag you took from the room and I'll take care of the rest. No one will see me go in or out. Stay here.
Hamis osztrakon. Küldetés tárgya, ki kell cseréljük. Tegnap este volt időm nézni, mert a gyerek 40 plusz láz, és itt ültem. Ja, hát ez nem jó. Jobbulás. Már jobban van? All over the Greek world. You wouldn't think the city was besieged by an army of Spartans. Láttam, nagyon űzödnek itt a kamionozást. Már lejjebb mentnek, igen. Na, helyes. Ennek örülök. A betegség nem jó. What? Ó, még csődőr. Hát rendben. Amúgy ezek a nyámnyilák... Ja, jó. Oké, hogy itt van alattam. Nem baj, hogy észrevesznek. Még pont az a jó. Fú, ezt úgy lerugom, mint a szart. Szotyibák. Hát... nem erre gondoltam. De megteszi így is. Baszki, hamarabb szúra. Kerülnei szaros szerencsére sikerült meg, olyan rohadt kemény volt amúgy. Szerencsére. Az is meg lett. Esze neked, te disznó. Hopp, egy kis glitch. Gyere te paraszt! Na, üssük, nem hagyjuk abba. Tök szar amúgy, hogy sok a pajzsos. És akkor ugye egyesével el kell vegyed tőlük ugye a pajzsot. Baszki. Akkor szar, hogyha ugye nincsen olyan skill pontod. Direkt azt fejlesztettem elsőnek, és már másodjára kihúztam a pajzsot. Probléma ne legyen. Hát szerintem hiába healeltél apukám, de mindegy. Itt van, lehet a chest. Jól láttam valahol. Aha, meg is van. Égesd el a háborús ellátmányt. Na nézzük, hol van a háborús ellátmány. Tuti itt lesz valahol. Valahol itt kell lennie valamerre. Na, menjünk befele, haló. Oké, ez aznak köszönöm szépen a követést. Jó, egy szinten lejjebb van. Itt van benn. Baszki, még egy chest? Nem egy volt? Ó, wow, nem figyeltem. 2. Oké, itt kicsit megbütyköljük. Kiszedtük az igazit, és akkor ugye kicseréljük. Nagy csalások vannak itt. Az rohadt jó lesz akkor, Tivi. Ez még kis csores mangítosz van. Össze-vissza lopkodunk. Viszont azt nem tudom, hogy hol az Istenben van, amit ugye be kell gyújtani. Gondolom itt lesz fent. Nem feltétlen. Így, baszki. Förtelmes, komolyan mondom. Ahol pont az ember nem jár, pont oda teszik. Menjünk befele. Egy szinttel feljebb van, viszont valahogy fel kellene oda menjünk, értelemszerűen. Mi a fene?
Szerintem... Jó, itt menjünk itt lefele, és akkor itt valahogy gondolom innen lemegyünk, és akkor úgy tudunk bemenni. Aha. What? Mi a fene? Jó, lentről ugye nem tudtunk felmenni. Jó. Igen, ez a görög stílus, ez rohadtul komoly lett amúgy. Ilyen káprázatos. Meg ugye szépen ki van alakítva. Hű. Jó, oké. Fele a pofájukat amúgy meg. Ez kicsit mellé ment. De nem baj, így is megvan. Görög mitológia. Oké. Igen. Most ott járunk, hogy a kultisztákat folyamatosan gyilkolásszuk amúgy. Ahogy tudjuk, folyamatosan szerezzük ugye az információkat. Jelen pillanatban még azért... rengeteg van még. De próbáljuk őket pofozni. Hoppá. Ezt a Kentaurt, hogyha nem jelöltük meg. Ezt is. Ezt ugye nem tudjuk. A bátyját, a testvérünket. Ezt is nyugodtan bátran meg lehet jelölni. Azok a vázák, tudod mit érnek? Persze, hogy tudom. Rengeteget. Jó, térjünk vissza Periklészhez. Hogy el tudnak amúgy rejtőzködni? Ja, összeszerem és eladjuk a piacon. You work quickly. Gyorsan és precízen. Azt elfelejtettem mondani. It looks like the official has arrived. I apologize for the delay. There was evidence someone attempted to tamper with the vote. Hoppá. Don't worry. The Ostraka are all accounted for. The votes were counted, and Anaxagoras is to be ostracized. Aha, száműzték. Be slow to fall into friendship, but once you do, continue firm and constant. It will be more difficult for me now that Anaxagoras must leave Athens. We are quite close, although he and Perikilsz were much Gondolom mennyire closer. lesz It's strange nehezebb dolga. Perikilsz wasn't here today to defend him. Akkor nem értem, hogy most információkat szerzünk. Yet Anaxagoras seems pleased with the result. This day has brought more questions than answers. Hát azt gondoltam, hogy több kérdést. Milyen kapcsolatban He vannak? was like a mentor to me. Many of my best thoughts came to fruition through our conversations. De ő ki a picsa amúgy? Ask anyone and Socrates. Socrates. But Socrates. a name gives you nothing. Our actions determine who we are, and every action has its pleasures and its price. With that said, then, who do you claim to be? Cassandra. My name is Cassandra. Ennyi. Still, I don't feel I know you. Perhaps I can find out who you are a different way. Az a nagyon nagy filozófus. Knowledge is the one good in this world. Surely you agree. Milyen? I can't Mint be neki, hogy a paid in lóvi a legfontosabb, azt akkor egyből Then tudja, hogy mi you a are helyzet. driven by the desire for wealth. Drachmi is the one thing people need. Many believe they need more than they actually do. And others have to risk everything just to survive. Ez is igaz. Clearly someone who would do whatever you feel is necessary. Az a helyzet, hogy még rengeteg szigetet fel kellene amúgy térképeznünk, és rohadt sok van Describes még. a lot of people. I suppose I'm curious why you did it. How could I not be when you're the reason my friend is being forced to leave the only home he's ever known? I did what I was asked to do. And your needs are greater than those of the man you helped ostracize. Still, you raise a fine point.
Who is more responsible? Anaxagoras Szóval igen, most az lesz, hogy délutánra or you? megpróbálom orvosolni a Twitch stúdiót. I'm not responsible for his actions. Aztán meglátjuk, hogy fog rajta működni a masina, a live. Szerintem sokkal jobb lesz amúgy, sőt tuti, de meglátjuk. There you are. Here I am. You're late. They're all waiting for you. Na, ennyi I volt. wish to see Végre. Anaxagoras' fate, and so I have. Tell them I'm on my way. Na, hát Well, akkor it seems iparkodjál. our conversation is at its end. Although I hope it isn't the final one we have. I wouldn't know. Hát, az biztos, hogy nem. Utazó cipő, 274 drachma. Rohadt sok XP-t kapunk már, azt vettem észre. Arra lettem figyelmes, rohadtul sokat. Egyébként olyat kellene csináljak, amúgy rájöttem arra, hogy amikor valami történik, fel kell írjam egy lapra, vagy valami, hogy kit mikor öltem meg, és amikor feltettem TikTokra ugye a videót, baszki, akkor nem kell végignézzem. Szóval tuti fix, hogy ez lesz amúgy. Értitek, hogy mondom, hogy csak feljegyzed, hogy az időt, hogy mikor mi volt, és akkor sokkal jobb, egyszerűbb. Egy pillanat. Egyre jobban keresek, folyamatosan. Jó. Lényegében most így járunk, jó, hát még elég sok terület van. Nézzük egy új questet mindenféleképpen. Amúgy ezek az 50-es szintű questek brutálisak. Öld meg a kígyó kereskedőt. Jó. Itt van valahol 427 méterre, azaz, az azt jelenti... Jó. Elsőnek pofozzuk meg egy picit, aztán utána haladunk tovább. Ezt mindenféleképpen úgyis meg akart. Egyszer oda mentem 15-ös szinten, és ő akkor volt 17-es szintű. Szétverte a pofámat elég rendesen. Jó. Így van. Mert azt hittem, hogy ki vagyok. Mérges találkozás. Itt tele lesz kígyóval a terület. Hú, baszki, mikor bementem egy ilyen barlangszerűségbe, baszki. És akkor tele volt kígyóval, az is menő volt. Csak így néztem, baszki, hogy mi történik. Aha, ott lesz a barátunk. Belelövök egyet a fejébe. Oh my god, már van acél nyílunk. Igen, rámentem a csajjal a kígyóra. Persze. Basz meg, pont itt volt a kígyó. Ember, mennyi kígyó. Jó, hát ez egy kígyókereskedőnek azért legyen már itt valami. Problem? Az van rendesen. Gyere, barátom. Küzdjünk meg! Most majdnem azt mondtam, hogy férfi a férfi, de hát ugye csaj karakterre vagyunk, szóval... amúgy egyébként hogy sebeznek ennyit amúgy? Rohadt érdekes, hogy a méregsebzés kurva erős. Valamint persze a tűz is. Mindjárt
Ezt a hogy leveszi bazeg a HP-t. Ezek kibaszott erősek amúgy. Basz meg, hát direkt ember. Ilyenkor oda tudnánk egyet baszni a monitorba amúgy. Oké. Ez a második, hogy meghaltam ettől a szemétládától, de rohadt kemények amúgy. A méreg nagyon sokat is le is vesz. De szerencsére még az a jó, hogy itt vagyunk közel. Viszont várjál, tényleg van az a kombóm. Az R. Hűha. Gyere te paraszt. Basz meg, ez mindig piros. Azt nem értem, hogy előbb ki... Jó, neki mély. Előbb ugye kiírta, hogy nyomja meg ugye az R-et, és szétkaszabolom a pofáját. Viszont most ugye megvan ugye a adrenalin, de nem írja ki. Ne szeleket, te köcsög. Na de elsőre fosszuk ki, nyilvánvaló. Mocskos kígyók. Na. Tegyünk egy jelentést. Kígyókereskedő. Oké, 160. Majd az összes kultistát, amiket ugye megöltem, fel akarom tölteni majd TikTokra. Profilra. Nagyon komoly lesz, csak ki kell rohadt sokat vágni. Menjünk. Tegyünk egy jelentést a bátyjának. Azt hittem baszki, hogy ez nyitva van amúgy. Na nem baj, bemegyünk így. Lehet probléma nekünk. Like your situation's improved since we last met. The danger has passed for now. But while those monsters are out there, no one is safe. A group of fishermen tied you up. They Igen, were most being elmondjuk, used hogy by ki a volt. snake dealer working for enemies of Athens. What did you do with them? I gave them what Kinyírtam. the gods demanded. Justice. The punishment seems fair. Still, it pains me to see sons and daughters of Athens turning against one another. They tried to kill you. If I hadn't arrived when I did, they would have succeeded. Thank you for your help, Misthios. I'll be sure to mention it to Perikilsz. Hát reméljük is, hogy meg fogja említeni a csá. Time to return to him. A mérges találkozás, 3000, nem 5900 XP. Jaj, ismét egy újabb quest, érd el a Perikilsz otthonát. Ott voltam egyszer, akartam vele kommunikálni, de ugye nem tudtam vele kommunikálni. Menjünk, érjük el. Perikilsz. Tudja, ő is benne van egyébként a szarba. Van egy olyan sejtésem, de egyelőre még sok információt ki kell húzzunk belőle. Vésővel. Itt is van a bátyja. Áj, ez a szobrászat, te. Fantasztikus. Phoebe, Ja, buli van? I also said stay out of trouble. Which I have. Okay, almost out of trouble. Na, kérdezzek el, hogy került egyáltalán ide? Well, I did make some drachmi working for Marcos. So you paid someone to Oké. Not exactly. Egy kis piszkos munka. Phoebe,
I needed a drachmi for when I arrived. I couldn't use it all to leave, and I didn't want to wait any longer. So I sneaked on Nyomjuk meg a lájkokat. Don't worry. Köszönöm. Nobody saw. I just can't believe you made it. I don't remember much of Athens from when I was a baby. But Gyerekkoromban, every once in a baszki. while, something Azt az a feels durva, hogy familiar. még most is gyerek. It's nice. Na jó. I can't believe you're here. Me either. I can't believe we both made it to Athens. It's so much Kefalóniából átértünk But what Athénba. are you doing here? I'm here to get you ready. Még ott I have találkoztunk. to make sure you leave all your weapons and change into these clothes. So you somehow work here. For Perikilsz. No, for Aspasia. I don't understand why I have to change. Most nem vágom, minek kell amúgy átöltözni. I felt weird at first, but you forget about it Itt pretty valami... And my weapons? fast. Don't worry, I'll take care of them. We don't want to scare people in there. Well... How is it Itt you're nagy buli working for van, Aspasia? és meghívtak minket. Well, I did get into a little bit of trouble after I got to Athens. I may have been a leader of a small group of orphans that tried to Yo. cheat Aspasia. We didn't know it was her though. And you convinced her to hire you. Biztos. She asked me on her own. Hát gondolom. Lucky. Na jó, lépjünk befele. Nézzük meg, hogy most már mi van, mert már nem értem már. Eltöltözünk a partira. But don't worry, I have just the outfit for you. I'll get changed. Promise you'll take Hát care csak of nem my rántanak be. Yep. Leave your weapons in the corner, and I'll come back when you're done. I feel uncomfortable in this. Ki lettünk rittyentve, baszki. You say that like it's a good thing. Jó. It is. If you want them to take you seriously, this is the easiest way. Trust me. Is that everything? You're all ready to go in. Don't worry. You've done scarier things than this. I'm struggling to think of any right now. És most próbálunk, gondolom, mindenki itt lesz, Just one weapon with me. és akkor információkat kell, gondolom, kigyűjteni. Oh, and don't leave without saying bye. Jó, oké. Beszéljünk Hérodotosszal. Jó. Látom, kifele már nem fogunk tudni menni. Ó, baszki. Here, Cassandra. The mighty mercenary and traveler has finally made her grand entrance. Mi mindig késünk. Slightly late too. Nem szoktak hozzá. Athenians have no problem letting me know when I'm not welcome. It's a relief to see your friendly face. Don't let the company here tonight intimidate you. I won't. Perikilsz is no king. He needs these guests to love him so that the people love him. And they, in turn, need Perikilsz. You're not different Perikilsz? from any of Hogy them. mondja, baszki? Do you really think these people will help me? They will if you get them to Hát trust remélem, hogy you. And you've wisely dressed for the információkat ki occasion. fogunk tudni szedni anyánkról. Az viszont jó lenne, de gondolom nem ez lesz a téma. Now then, come, let me introduce Oké, you to most jön a bemutatkozás. They may not look it, but this group holds the way to the future on the tip of their opinionated tongues. Ah, Sophocles and Euripides. Sophocles. Two of the most celebrated playwrights Ez today. szép neve van. No one can throw stones as far as they can. They appear to be A locked in some drámaírók. kind of intellectual struggle, as is their way. He's a writer of comedies, of all things. Comedies, Euripides. Hát, I've heard of Sophocles. hogy My line of látom, work, hogy it pays to know who the richest and most famous élvezik a men are. társaságot. Hermippos has also written his fair share of comedies. Vígjátékok He írása. should drink more. Hermippos. Lately, his attitudes have garnered him more notice than his works. Baszki, és ezekkel The fellow kommunikálnom beside kell Protagoras majd. is a sophist worthy of És as remélem, much hogy ilyen praise as the great Socrates himself. hülyeségek nem lesznek, bár van egy-két Inviting Socrates ötletem. seems like a good way to ruin everyone's night. I'm surprised they would let him in the door. Oh, don't let Socrates get under your skin. At least he wore shoes for the occasion. And the poor thing gesticulating like an ape is Thrasymachos. If you listen closely,
you'll notice he and Socrates are actually arguing the same points. But the wind from his wild gestures deafens him to critique. That isn't at all what I mean. Kerüljünk beljebb. Where is Perikles? Oh, he never attends his own parties. Which reminds me. Hogy nem jön el, baszki? Hát pedig nem bele kellett volna kommunikálni. Socrates, always appearing where I least expect him. Warrior, protect me from his amorous gaze. Oh, Alcibiades, this is not a time for jealousy, but for love. Oké, jól van. Kicsit bár be van rugva. Jó, oké. Let's not use Alcibiades as an example. Be good and don't drink Ne too igyál túl much. sokat, de azért iszunk egy nagy kupával. Tell me, what does a Mystios like you think of a party like this? Hogy oda tekertük neki? This is going to be a long night. Party should be about vomiting up blood, not vomiting up Vagy itt gold. költészet lesz végig, gondolom. So clean. If these guests aren't to your own unique tastes, then just focus on why you came here in the first place. Thank you, Herodotus. Jó. Now, if you'll excuse me, Perikles is... Hát előbb még azt mondtam, baszki, hogy nem szokott eljönni. If he's alone, Periklis. I'll tell him De jó, what your brother oké. said. Agreed. Na menjél, intézzük a dolgokat. I'll stay here and look for clues. I hope they know something about your mother. Me too. Szerez információt édesanyádról. Hoppá, hoppá, hoppá. Na, ez már jobban tetszik. Folyamatos információszerzéseken vagyunk. Na, ez egyre jobban tetszik. Várj, kisfiam. Na jó. Hát úgy látom, van kivel dumáljunk. Elsőnek. I suppose you've come in here to mock me for my fight with Euripides. Hogyne. Spare me. I'm only looking for clues to help me find the Spartan woman. Térjünk a lényegre, hogy csak nyomokat keresünk. Sounds intriguing. Though, if you expect me to notice someone other than myself, you expect too much. You could talk to Euripides. He's the second most worldly man here. That pediculous, xanthodontus, exophthalmic Morosov. But he doesn't Ó, az talk csak about akkor beszél, hogyha le van itatva, jó van. I have no idea what that meant. No, you don't. So we get him drunk and he talks. He sounds more Argive than Athenian. Impressive foreigner. Euripides is from Argos. All right. If nothing else, this party could use the help. You'll need to pick the right wine for this task. The kitchen should have what you need. Ó, Let me know when Euripides is borocskát kell hozzunk akkor. slip away unseen. How do you know Pericles? I believe you mean to ask me, how does Pericles know you? I am the greatest dramatist in the land, mentor to Euripides, lover of Asclepios, father of theater, and so on, and so on. Hogy I'm dicsősíti sure it's a így real magát. honor to have you hiding in his kitchen. You're awfully worked up over Euripides. De valami volt, mert You kurvára sure they're ideges. just friends? I'm never just anything, foreigner. Though I confess, Euripides and I hold a bond deeper than brotherhood. Why he slams it with that banal young plaything, Aristophanes, I will never know. I'll Jó, vegyük ide felvidítani a bulit. Now, if you want Szerezünk még több advice, információt. Aristophanes cannot stand sweet wine. I've seen what it can do to him. Absolutely horrifying. Eddig nem tudtunk meg semmit. Delightful. It Jelen wouldn't be a pillanatban. party without someone losing their stomach. I'll let you know if your plan worked. Olívaolaj. Save for that arrogant playwright. Rabszolga. I don't see many distinguished guests in here. Can I help you with something? Szerintem ő nem fog tudni sok mindent. I've come to get your finest dry wine. Yes, take it.
But get out of my kitchen. I'm very busy, you know. Jó, megvan a borocska. Szuper, mindjárt ezekkel is kommunikálunk. Egyrészt most bevegyünk ide, hogy itt mi van. Mik ezek a hangok, te? Someone's being hurt. Open this door or I'll kick it in! Ó, Jézus, ember! Kijön a kecske, baszki! Look at you. Such authority. Such aggression. I can see why Perikilsz. Alkibiadis, ez kicsit nagyon defektes. Did you come to join us? It sounded like someone was in pain. Well, it can sometimes be hard to distinguish between sounds of pleasure and pain. Had I known you were going to knock, I would have left my door. Jézusom, jó van. Oké, távozzunk. I only came to this symposium to find someone. Sounds like we can help each other then, doesn't it? You fetch us a bit of oil. Olajunk már van, borocskánk is van. Maybe they're in here. She's not in there. I think I'll check all the same. I come bearing gifts. We're saved! Today, these women grieved for their sons. Na hát, ha tudunk valamit. These men worked the wall. But tonight, de szerintem nem fog mondani semmit. all of that. Let's have some fun! What do you say? Hát nem. Join us. Now, it's time for you to help me, Ali. I'm looking for someone. All business right until the end. I like that. Focus. I'm looking for a woman who fled Sparta a long, long time ago. Fled Sparta? No one flees Sparta. But let's pretend Az a lényeget mondja, az információt mondja nekünk, ne ilyen badalságokat. Smart. She'd do what Aspasia did. She'd earn her independence. The smartest and most resourceful women I've ever met. Korinthoz van. Theatera. I've heard they play some sort of role in Corinth, but I assumed it was the same as any other city. Oh no. These women are unlike any other you'll meet. A force. And the only ones there. Akkor kell beszéljünk vele, hogy még több információt megtudjunk. The celebration continues. When you reach Corinth, find Anthusa. Anthuszát, hogy majd keressük meg. Jó, és akkor ott próbálunk majd információt szerezni anyánkról. Anthusa in Corinth. It's not much, but it's a start. Sok mindent nem tudtunk meg, de jó, oké. Szóval lesz egy következő ember, akivel 5900 XP. Viszont szerezünk még információt édesanyánkról. A new face in Perikilsz's abode. Ha! That in itself is a remarkable thing. You must have seen me doing my impression of Cleon. I call it the orange ape. Tiszta írók, baszki. Ironikus. I am called many things. It isn't one of them. What do you call yourself then? Creature of many names? Cassandra. Cassandra? I wouldn't peg you as a Cassandra. Hát ez hülye ez, bazd, nem nézlek egy Cassandrának. And this man is Euripidis. Oh, go on. Introduce yourself. I'm Euripidis. For a playwright, you're not much for words. Good men lead quiet lives, as old Euripidis likes to say. Don't you, Euripidis? Gondolom. When I need to relax, I start a fight. For you, though. Quickly!
Bring him some wine so that he might say something Na, clever. ezt le kell My itatni. argument with Sophocles, I think I'd rather keep. I'm only here because I'm searching for someone. And yet it gave us the distinct impression it was here to fill our wine. Let's Elsőleg látom, a bóra kell koncentrálni, és utána jön az információ. I'm Perikilsz's new servant. I'd be happy to bring some wine. An Athenian servant, you, and these are wine-pouring muscles. Bóron I was a tőizmok. rower on Perikilsz's ship where he took pity on me. Now I pour wine. Hozzuk for neki a people who bort, question my borocskát, worth. és akkor leitatjuk, és hát ha több információt fogunk tudni. Hát ha kicsit mellé beszél. Why don't you just apologize to Sophocles? It's he who should apologize to you. Sophocles is a friend, and one good friend is worth an entire family. He just needs time to recover from his outburst. To Dionysos. Szépen leitatjuk. This is delicious. This is nectar of the gods. Még egy kört. Perikilsz has invited all of you here for some reason. Either we dine here and praise Perikilsz, or we dine with Cleon. But Cleon has all the charm of a typical politician. A horrible voice, bad breeding, and vulgar manners. Why don't you just apologize to Sophocles? Hoppá. It's he who Nem erre akartam rámenni. How Igyanak about még. some more? Ígyatok, ígyatok. Where did you find this delicious wine? It must be Perikilsz's Tényleg finest. Perikilsszel is kell még beszélni. Say good wine makes good friends. Ready for another? Lassan rottyol lesznek már szerintem. This is the best symposium I've been to in a while. Igen, már elérték. I like you. Who brought you here? I brought myself. I'm on the trail of a woman who fled Sparta a long time ago. Fled? Why? She lost 2 children. She had no choice. She fled to heal a broken heart. Every piece, write her into a play. Színdarabot. Spartan mothers go to a Aha, sanctuary in Árgolis Athens szentélyébe to beg mennek. Asclepius for his divine pity. Lehet, hogy ez is egy nyomra vezető lesz. I'm not sure she'd trust priests. De lehet, én is erre gondolom, papokba. My friend Hippocrates, he's a physician, best of the best. He still keeps his office in Argos. If she went to him for help, there's no doubt he'd have given it. I love getting drunk and singing. Come back if you want to sing with me. Be énekelni akar, baszki. Hippocrates in Argos. Here I come. Szóval akkor már vannak nyomjaink. You can stop hiding in here. Euripidis won't notice you coming out. He won't notice anything. Hiding? Heed this. War has come to Athens. First they take our homes, then they take our heads. I intend to be found with at least my dignity intact. Or what's left of it anyway. Jó, megy kifele. If you see Perikilsz, tell him I said thank you for another colorful evening. Jó, majd átadjuk, hogy Sophocles köszönetet mondott. Kívánszat teljesítve. Hoppá! 19-es szint. Ennek örülök, a legjobban. Here comes the one who claims to value drachmae over the noble path. Pontosan. Like I told you, knowledge can't feed me. But the mind must be fed as well. You really intend to use this young destruction to avoid the point being argued? You have been arguing a single point all night and no one has a black eye? You have my attention. We're discussing the nature of rules. Where better to do so than here? I'll ask you the same question I asked Thrasymachos.
would you agree that the act of ruling is an art? It is an art, as all worthy undertakings are. That is not up for argument. Jó sok művész van itt benn. Is for the betterment of the patient and not the physician. Összezártak velük elég rendesen. Building, not the builder. Then is the art of ruling not for the betterment of the ruled rather than the ruler? Don't be absurd. I've seen enough of the world to know that there are no just rulers. Even Perikilsz is self-serving. Is a Spartan general who brings order to his troops, thereby saving his own life, self-serving? I'm not sure that's the case. Ruling a city and fighting in battle are different Rohadt sok információt kell még mindig szereznünk ugye anyánkról, hogy mi van vele, merre van, vagy valami. Utána meg úgy is beszélünk-e vele, el kell mondjuk, hogy mi a helyzet, stb. Stb. You just said a general isn't self-serving when he brings order to his troops. Then you said he is self-serving because retreating would save the lives of his men? What are you trying to say? I never tried to say anything. Még jobb. Said those things. I said the Hogyha words, soha nem but próbál I semmit didn't mondani. say anything at all. I only attempted to gain your view on the matter. You're wasting your time. Aspasia. Aspasia. Jó, hoppá. Mit látnak szemeim? Menjünk, beszélgessünk vele, ismerjük meg. I couldn't help but notice your talent for debate. Well done. Socrates is an interesting character. Ah, Phoebe. Perikilsz has retired to the balcony already, has he? His ability to sneak off and sulk is second to none. I can go get him, and Cassandra can help. Everyone listens when she talks. That'll be fine. Így van. Run along. Cassandra will be right behind you. Now, allow me to introduce myself. My name is Aspasia. Aspasia. I had to go to great lengths to cover up your work in Megaris. Your spies have been watching me. I knew you people couldn't be trusted. We do what we must to survive, and there's no shame in that. Hogy ő is így került ide? Oké, és ő bízik bennünk. The clothes, they fit you well, I trust. I'd be more comfortable in these clothes if I had a blade in my hand. You never really get used to them. It seems we have the attention of the entire room without a single eye being fixed on us. If you'd like to talk, do it now and do it discreetly. Na, oké. I've been searching for a woman named Mirini, my mother. I think she may be in danger. Hát, ha tudsz valamit mondani. What clues do you have to her whereabouts? A physician named Hippocrates may have seen her in Argos. He's a good man. If you find a woman named Agathi there, do let her know Aspasia sends Ja, csak a nevét kell mondani, hogy üdvözli. Alcibiades gave me the name of a woman in Corinth. I'm sure he did. My dear friend, Anthusa, is the only one I know who's enjoyed a life in Corinth through legitimate Nem. means. Majd megtudjuk, hogy mi lesz a durva. That's all I have. There is another option. In a former life, when I needed something done or someone found, I contacted a friend. An admiral of a sort. What's his name? Hogy hívják? Her name is Xenia. Xenia. When we last spoke, she was in chaos. A word of caution. When you go to her, be on your guard. Jó, majd biztos. Sea life makes a monster out of most people. Maga biztosan megyünk majd hozzá. When you're done, return here. Together we will Na, szuper, fog segíteni akkor. Ez már egy... Now do me a favor and Egy plusz. to come down here and greet his guests. Beszéljünk Perikilszsel. Oké. Hoppá, egy privát buli van. Még jóval messze lesz. Igen, nem probléma.
Aha. Oké, szerintem fel kell menjünk, ahogy látom a helyzetet. You just got here. You can't leave already. Hát, már nem engednek el, látom. Valahol kellene gondolom egy útnak, ami felvisz. Oké. Perikilsz. Kezdjük összerakni a információ kis morzsákat. Cassandra! I didn't send for you. No matter how you've dressed for my party, Hát, ezt gondoltam. Aspasia told me to come find you. She wants you to come down to the party. She says I don't interact with our guests enough. But these parties aren't for me. Technically, you're a guest. If you join Herodotus and me, that should be enough for her, don't you think? You really don't want to go downstairs. Hát, nem akar lemenni. A magányt jobban szereti. In front of crowds, you begin to crave these moments of silence. Or as silent as I let it be, at least. I don't understand why you had Anaxagoras ostracized. Socrates said Erre kíváncsi leszek, hogy mit fog felelni. I won't risk the lives of those close to me if there's something I can do about it. So you did this to protect him? Hogy megvédje. Anaxagoras understood my fears. 10 years may be a long time, but at least he'll be safe. Why send him Antiochos to the fishing district if it's dangerous? I would never have sent him into danger willingly. It seems you have many loyal friends. Hát az biztos, hogy van sok hűséges, ahogy látom. Phidias was awaiting trial, but you had me get him out of Athens. I figured you, of all people, would want to follow the law. Phidias is a very dear friend. I didn't want to risk semmi kockázatot nem szeretett volna. And of course there were others. Ahogy észreveszem. So you knew. I know he's delusional, but one day when you have a friend you'd do anything for, you'll understand. Your life is in danger. Na végre, hogy elmondtuk, baszki. De szerintem... Ja, tudja. This cult doesn't worry me. I have my life threatened by far worse people every day. My true concern is Athens. I fear for Hát ott helyen, hát az Svédszer is, baszki, mert... The Spartans aren't your real concern. El lesz pusztítva. The cult is coming, and they're bringing their strongest weapon. Listen to her, Perikilsz. The Spartans are immediate. A cult's threat is ambiguous. I'm related to one of the cult members, and I believe him when he says they're coming after you. Sound counsel to consider. Hát jobban is jár, hogyha megfontolja el. Az idő megy. Aspasia sent me to see what's taking you so long. Tell Aspasia I'll be right there. Ennyi volt. Oké, mennyi? Time will tell. Hát idővel minden kiderül. Jó. Menjünk lefele. Itt nincs egy levezető út, oké. Akkor kerülünk egy óriásit. Úgyis most elhagyjuk a területet. Hagyd el a szüszposziont. Jó. Adja vissza a fegyverünket. Azt itt se vagyunk. See? You didn't need the weapon after all. Are you leaving? I've had enough Athenian hospitality to last me a lifetime. You get used to it. It's Hát ez biztos nagyon. What are you going to do now?
There is a physician in Argolis that may be able to help me. Megpróbáljuk megkeresni. You've never been sick. No, I'm fine. I just need to talk to him. Okay, good. It would be weird. Milyen aggodalmas. Before you go, I heard something from Aspasia about Na, Kefalonia. erre kíváncsi leszek. She said there was some sort of plague. You don't think... Ja, vérláz. My friend, the blood fever. Don't think like that. Whatever happened on Kefalonia isn't our fault. I'll go myself and find out if this plague even happened, okay? Okay, thanks. I knew I could count on you. Pontosan. Jó. Argolisba el kell menjünk, hogy még több információt tudjunk szerezni édesanyánkról. Not going to beg to come along this time? Nope. I'm happy here. And this isn't Kefalonia. Majd még visszatérünk. That means you'll be back. That's very true. Plus, I really like working for Aspasia. She says she has a mission for me. I'll see you soon, Phoebe. Jó. Bye, Cassandra. És van még egy skill pontunk. Aha, levél a mesternek. Egy pillanat. Szép jó reggelt, pattanás. Mi a helyzet? Rég láttalak, basszus kulcs. Köszönöm szépen a lájkot. Zargasd meg neki keményen. Oké, szóval rohadt sok információnk van, és el kell menjünk mindenféleképpen Argolisba. Hú, baszki, sok információ van. Én is téged azt hittem már nem live-oz, de reggel 8 órakor és 14 órakor. Na, minden oké, és pihi van. Az a lényeg. Nálam is minden rendben van, köszönöm szépen. Meg vagyok, jól vagyok. Zargatjuk a live-okat. Helyes. Minden rendben van, amúgy fasza, minden nyomjuk az Assassin's Creed Odyssey-t. Gőzerővel. Most éppen információkat szerzünk édesanyánkról, csak hát annyira kevés az információ, hogy ja. Kevés információt tudunk sajnos szerezni, de próbálkozunk, az a lényeg. Küldetések. Jó. Igen, ezt is meg kell mindenféle csináljuk. 19-es szintű küldik. Lekaptunk egy csomót. Oké. Ezek a megbízások. Pont a végére érkeztél egyébként. A stream végére. Teljesítsd a két világ között küldetés sorozatot. Wow. Ja, tudom, mit szerettem volna. Minden elkészít. Kicsit betárazunk, mert muszáj. Helyes, szuper. Mindenképp. Na jó, srácok, lányok. 14 órakor akkor folytassuk, és akkor bemegyünk Korinthiába, meg Argolisba, és akkor próbálunk információkat szerezni folyamatosan. Addig is köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és akkor további szép napot. Találkozunk majd 14 órakor. Pacsi mindenkinek. Ciao.